Sziasztok! Most, hogy bekerült a geotextília és a fólia, el lehetett kezdeni a szűrőtó feltöltését. Ezen a képen jól látszik a földmunka végső állapota és a tisztító cső felé lejtő iszapgyűjtő árok. Az első videóban bemutatott PVC csőből szépen kijött a két kis szivattyúház és a szűrőtó tisztítócsöve. A geotextília mellett a kritikusabb helyekre egy régi szőnyegpadlót is beszabtam. 6 darab nagy teherbírású műanyag raklap tartja a kövek súlyát. Ezeknek egyenként a statikus teherbírása több tonna. A szivattyútól 50 mm-es PVC csövön keresztül érkezik meg a raklapok alá a víz. Próbáljuk meg minél kevesebb idommal és minél rövidebb és vastagabb csővel megoldani a csövezést, de erről majd később. Úgy kell tervezni a teljes mélységét a szűrőtónak, hogy a raklapok vagy rekeszek felett elférjen 3x20 cm kavicsréteg, felette kb. 15 cm vízréteg, és felette még kb. 10-15 cm a fólia legfelső pereméig. 10 tonnás autókkal hozták a sziklákat és a különböző méretű kavicsokat. Nem volt egyszerű beszerezni a szűrőtó aljába való kavicsokat, egyetlen helyen találtam a városban vegyes méretben ömlesztve. Az alsó 20 cm-be kerülnek a legnagyobb, kb. 8-15 cm-es kavicsok, a középső rétegbe kb. 5-8 cm-esek, és legfelülre a mindenhol kapható 2-3 cm-es sima kulé. A vizet folyamatosan töltöttem a kavicsokkal együtt, hogy vízszintesek maradjanak a rétegek. Mivel a szűrőtó magasabban van a tó szintjénél, ezért meg kell akadályozni, hogy áramszünet esetén visszafolyjon a trutyis víz a tóba. Visszacsapó szelepet nem szerettem volna beépíteni a szivattyú után. Egyrészt, hogy ne csökkentse a vízáramot, másrészt csak idő kérdése, hogy meghibásodjon. Helyette mindenképp a szifonhatást gondoltam megszüntetni, amihez ezt a műanyag pipát vezettem ki a végleges vízszint fölé. Ez a funkciót sajnos nem tudta ellátni, viszont arra tökéletes lett, hogy mozgassa kicsit a szűrőtó felszínén is a vizet. Helyette egy apró 6 mm-es lyuk a csövezés legmagasabb pontján nagyon szépen megoldotta a szifon problémát. Végül az utolsó réteg is a helyére került, jöhetett a kikövezés. Akkora köveket rendeltem, amekkorák beleférnek egy talicskába, és egy ember még mozgatni tudja őket. Pár laposabb kőből egy kis szervizfolyosót építettem ki a szűrőtó közepén is. Ez nagyon bevált a növényesítésnél, karbantartásnál, gyakorlatilag a szűrőtó bármelyik pontja karnyújtásnyira került, ajánlom mindenkinek. Beültettem az első növényeket is, majd feltöltöttem vízzel, ami egy hét alatt bezöldült, mivel nem tudtak még elszaporodni a hasznos baktériumok. Ezen segítettem baktériumkoncentráció hozzáadásával, így egy hét múlva kristálytiszta vizem lett. Pedig, mint látható, amíg el nem készült a tó, nem tudtam beüzemelni a végleges szivattyúkat, és egy kis lagon keresztül tudtam keringetni a vizet a tisztítónyíláson befolyatva, ami végül a tóba csorgott vissza. Május közepére az ériszek is kinyíltak, és csodálatos lett a vízminősége a háttérben épülő tónak is, de erről majd egy későbbi videóban. Ha nem akarsz lemaradni a folytatásról, iratkozz fel a csatornámra!